Bicó Zsuzsa vagyok, természetgyógyász és energiagyógyász, és egy picit más aspektusból szeretném ezt az egész lugosítást megvilágosítani, inkább az energia szempontjából. A sejtjeinknek az optimális rezgése az a 7,365, és ezen a pH-n tulajdonképpen a sejtjeink teljesen optimálisan tudnak működni, azaz jó funkciót, optimális működést tudnak kifejteni. Azonban minden belső és külső tényező, ami savakat visz be a szervezetbe, elhangolja ezeket a rezgéseket, és ezeknek az elhangolódásoknak következményei vannak. Ezeket a következményeket, ezeket most már olyan műszerrel tudjuk mérni, ami nem csak vércsepp analízis, hanem egy olyan műszer, ami rezgésekkel mutatja ki a szervezetünknek az összes funkcióját. Gondolok itt az emésztőrendszerre, a légzőrendszerre, a hormonrendszerre, a bőrünkre, az immunrendszerünkre, a vérnek az értékeire. Tehát egyszerre tudjuk felmérni a szervezetünknek az egyensúlyát, az eltolódását, és a megdöbbentő az volt, hogy a savasság az tulajdonképpen minden szervünknek a működését elhangolja. Ahogy Péter mondta, hogy a vékonybél milyen rossz állapotban van, ez abból következik, hogy a vékonybélnek a legmagasabb a pH-ja, tehát a savasság, ahogy kihúzza a közömbösítéshez a lugokat, elsősorban a vékonybélből, valamint a csontokból, ott, ahol rengeteg kálcium van, és tudjuk, hogy a kálcium, a magnézium és a kálium, ezek a szervezetünknek a leglugosabb ásványi anyagai. Na most ezek a savasságot közömbösítő anyagok, ezek a lugos anyagok, ezek ahogy elvonódnak a szervezetből, úgy a szerveink egy megváltozott funkciót fognak betölteni. A készülék kimutatta, hogy a savasodásnak különböző stádiumaiba milyen funkcióváltozások jöttek létre. Hát a vérben ugye beszéltünk ma már arról, hogy összetapadnak a vérlemezkék, tehát a viszkozitása megváltozik a vérnek, koleszterinkristályok lesznek, megváltozik a zsírtartalma a vérnek, megváltozik a szívizomnak az oxigén szükséglete, tehát sokkal több oxigént fog használni savas környezetben, amit természetesen a szívre és az érrendszerre egy nagy terhet ró. Megváltozik az agyi ereknek a működése, tehát beszűkülnek az erek, rossz lesz az agyi ereken a vérátáramlás, tehát nagyon komoly elváltozások jönnek a szív- és érrendszerbe végre, ami megint csak a vérnek az összetapadása miatt keletkezik. Az emésztőrendszerben viszont, hogy elvonja a vékonybélből ezeket a lugokat, ennek a következménye, hogy gyulladások jönnek létre, tehát nem tud az az enzim termelődni a megváltozott pH miatt, ami lebontja a fehérjéket. Ha a fehérjék bontása megváltozik, akkor azok rothadnak, erjednek, tehát egy méreganyag salaklerakódás jön létre, és ennek a következménye, hogy ezek a méreganyagok, salakok gyulladásba hozzák a vékonybelet, és ezek lelapulnak, tehát a felszívódás egy nagyon komoly károsodást szenved.
A következménye, amit látunk a méréseknél, hogy óriási hiányok jönnek létre, tehát a kalcium, a cink, a C-vitamin, hiába szedünk nagy dózisba ásványanyagokat, ezek nem tudnak felszívódni, nem tudnak a sejtekhez eljutni, és a hiányállapotok tovább nehezítik az egész szervezet működését, hiszen a kalciumhiány olyan mértékű lesz, hogy a perisztaltika, tehát a gyomorban és a vékony bélben levő perisztaltika nem tud megfelelően működni a kalciumhiány következtében, ami megint lelassítja az emésztést, és megint egy emésztőrendszeri gyulladást, problémát hoz létre. A csontokból pedig olyan kivonása jön létre a kalciumnak, hogy az ásványanyag tartalma felborul a csontoknak, tehát létrejönnek a csontritkulások, létrejönnek a csontburjánzások, a kalcium vesztesség, tehát ahogy mutatja a készülék, hogy mindenkinél óriási kalcium vesztesség van, ami azt jelenti, hogy jelen pillanatban is a savaknak a közömbösítéséhez kalciumot von ki a szervezetből. Aztán vizsgáljuk a nőgyógyászati problémákat, az emlőknél levő problémákat. Ott megint ugye a nyirokrendszernek a blokkja miatt fölhalmozódnak ugye ezek a el nem szállított salakanyagok, és az emlőkbe is létrejönnek a különböző burjánzások. Ebből jönnek létre az emlődaganatok, valamint a hormonrendszer is a nem megfelelő hormontermelés miatt vagy túlműködik, vagy alulműködik, tehát a hormonoknál is komoly elváltozások jönnek létre. Tehát a bőrnél úgy szintén veszít a rugalmasságából, veszít az elasztinból, veszít a nedvesség tartalmából, tehát akár melyik részét vizsgáljuk, mindenütt elváltozások vannak a szervezetben. Na most tegnap volt egy páciens nálam, aki nagyon sok készítményt beszedett, ennek ellenére a májnak a zsírtartalma 3 keresztes volt, az azt jelenti, hogy nagyon súlyos elváltozás van ilyenkor a májba, hiszen a savak hatására epekövek képződnek, és a kövek miatt nem tud az epe elfolyni, tehát megint egy zsíremésztési probléma alakul ki, aminek a következménye az elhízás. Ezek mind zsíremésztési problémák. Na most a 3 keresztes zsírmájat azt nagyon nehéz megoldani, azt több készítménnyel próbáltuk, nem sikerült. Amikor elkezdtük és a többi készítménynek az adását, a zöldport, a séket és a zöld kapszulát, akkor ezek az elváltozások, az volt a meglepő, hogy az összes elváltozás, tehát nem csak ott, ahol probléma van, ahol megjelent a panasz, hanem az összes elváltozás elkezdett lebontódni, vissza a normális funkcióba, hónapról hónapra visszaállni. 3 hónap elteltével, pont tegnap néztük, a 3 keresztes zsírmáj teljesen a szabályos értékbe visszaállt, megszűnt volt egy petefészek ciszta is, a ciszták tudjuk, hogy megint a méreganyagnak a felhalmozódása miatt jönnek létre. Hónapról hónapra bontódott le a méreganyag, és tegnapi nap folyamán eltűnt a ciszta, amit ő úgy élt meg, hogy eltűnt a fájdalom a hasából. Tehát teljesen ugyanazt, amit mértünk, ugyanazt ő érzékelte is. Azon kívül megszűnt a kálciumvesztesége, valamint elkezdett beépülni a kálcium a csontokba, ami azt jelenti, hogy szinte majdnem utolérte már a normális határt,
és azelőtt soha egyetlen egy kalcium készítménnyel vagy termékkel ez soha nem sikerült. Most viszont elindultak a beépülések, és szinte az összes nyomelem hiány megszűnt. Tehát a cink hiánytól az A-vitaminig, a B-vitamin hiányokig, annak ellenére, hogy ezt külön nem is szedte, minden nyomelem a normális tartományba került, valamint az allergiák, amik ilyenkor szinte természetesek mindenkinél. Ezt is kimutatja a készülék, hogy sugárzástól kezdve vegyi anyagokra, napra, állati szőrökre nagyon komoly allergiák vannak. Ezek teljesen a normál tartományba kerültek, tehát minden allergia eltűnt, és egyszerűen egy olyan energetikai állapot van, ami 76 éves korban, egy szem gyógyszer nélkül, és szóval én azt tudom mondani, hogy ez a pH csoda, amit annak idején Young elhozott hozzánk, de akkor inkább csak az elméletét értettük meg. Most viszont gyakorlatban látjuk, hogy még 76 éves korban is mindent vissza tudunk regenerálni, és amikor ezek az értékek, amikor a szervezet el tudja szállítani, fel tudja szívni, oda tudja a sejtekhez juttatni a tápanyagokat, akkor tulajdonképpen az öngyógyító folyamatok ekkor tudnak beindulni, és innentől kezdve az energiaszint megugrik, és bármilyen betegség vissza tud fordulni, és ezek most láthatóvá váltak, hogy a ciszták, a fibroadenomák, a kötőszövetes daganatok, az ásványanyag hiányok, a hormon problémák, szinte minden visszafordul, és csak hónapok kérdése, hogy mikor éri el a normális tartományt. A fantasztikus az volt még számomra, hogy amikor a séket szedik, a mérésnél látjuk, hogy nem mindig hiány van az aminosavakból, hanem van, amikor sok van belőle, kétszeres mennyiség is van a normálishoz képest, és ilyenkor szedi az aminosavakat, és mégis lefele megy az érték, tehát a biológia, az öngyógyító képesség pontosan tudja, hogy neki most be kell szabályozni ezt az értéket, és nem emeli az aminosav arányát, hanem lecsökkenti, annak ellenére, hogy szedi, mert a szabályozó funkciók rendkívül jól működnek, és az öngyógyító képesség ezen a pH-n, ahogy lugosodik a szervezet, egyre jobban képes eltávolítani a méreganyagokat, egyre jobban a sugárzástól meg tudja védeni a szervezetet, és egyre inkább a nehézfémeket is ki tudja húzni a szervezetből, és helyére beépíti a bázikus ásványi anyagokat. És szerintem ez a pH csoda. Köszönöm szépen!